Üdvözlünk az Idióti jó adásban. Következő vendégünket mutatjuk be, aki már a 4. lesz. Őróla is csak annyit kell tudni, ahogy kinéz. Kicsit idősebb, mint én, szóval ő kb. 102 év körül lehet. 99 éves. Hát igen, ugye 99. Na, most a kameránál Bianca van, akiről ugye mindent tudunk már az előző adásból. Mögötte pedig Judit figyeli átmosan a kamerát. Hello! Egyik kedvenc foglalkozása az, mint a Biancáé, foci és pasit keresni. Naponta 3 órát tölt el a tükörnél. Nagy tapsot neki! Szóval csak ennyit akartam mutatni, hogy ő lesz adásunk legújabb sztárja. Enikő. Valami hozzáfűzni valót? Nem.